Én Fehér Gergő. Én Gál Angéla. Akinek most Isten színe előtt kezét fogom. Hogy Fehér Gergőt. Szeretetből veszem előt. Szeretetből megyek hozzá. Isten törvénye szerint feleségül. Isten törvénye szerint feleségül. Hozzá hű leszek, vele megelégszem. Hozzá hű leszek, vele megelégszem. Vele szentül élek. Vele szentül élek. Vele tűrök, vele szenvedek. Vele tűrök, vele szenvedek. És őt sem egészségében, sem betegségében. Holtomig, úgy holtáig. Hitetlenül el nem hagyom. Hitetlenül el nem hagyom. Hűséges gondviselője leszek. Hűséges segítőtársa leszek. Szépen. Köszönöm. Te is nagyon jól nézel ki. Na, mi van? Nagyon szép vagy. Köszönöm. Tökéletes. Igen, szerintem is. Drága szerelmem, hihetetlen, hogy eljött ez a nap is, és itt állunk készen arra, hogy összekössük az életünket. Már egészen kislánykorom óta tervezgettem a tökéletes esküvőt, de csak most találtam meg hozzá a tökéletes társat is. Mondhatnám, hogy a megismerkedésünk hétköznapi volt, de az, hogy ma itt állunk, az a sorsnak is köszönhető. Ezért hálás vagyok a sorsnak, de legfőképpen neked, kedvesem, hogy engem választottál. Megjelent az életemben, és olyan gyorsan váltál részévé, hogy ez még felfogni is nehéz, és azért nem lehetek elég hálás neked. Köszönöm, hogy minden napomban örömöt, nevetést viszel, imádom a belsős poénjainkat, amit csak mi értünk, és az egyszerre kimondott gondolatokat. Köszönöm, hogy gondoskodsz rólam, önbizalmat adsz, és meghallgatsz, még a közepesen jó szóviceim ellenére is. Fogadom, hogy nevetni fogok a vicceiden, akkor is, ha nem viccesek. Fogadom, hogy mindig hűséges társad leszek, és minden igyekezetemmel azon leszek, hogy a gyerekeinknek is jó anyukája legyek. Fogadom, hogy ápollak, ha beteg vagy, és támogatlak a munkánkban, amit közösen építünk fel magunknak és a jövőnknek. Szia! Ígérem, hogy mindig melletted leszek, amikor támaszra van szükséged, és mindent megadok, hogy szárnyalhass, és valóra váltsd minden vágyadat. Mert hogyha valaki, akkor te megérdemled azért a sok jóért, amit nem csak nekem, hanem a körülötted lévőkkel is teszel nap mint nap. Én egy maximalista ember vagyok, aki most nagyon boldog, mert a legszebb mennyasszony és a legjobb feleséget adta neki a sors. Szóval most rajtam a sor, hogy a legjobb férj, apa és társ legyek. Mindig veled. Kérdő megcsopolhatod a feleségét. Hát végre!
Nagyon örülök, hogy ez a két család mostantól már egy család. Azt gondolom, hogy Gergővel egy nagyon szimpatikus fiatalembert kaptunk. Gergő, egy olyan kincset kaptál a sorstól, amire nagyon kell vigyáznod. Becsüld meg, és jusson eszedbe a legnehezebb pillanatokba is. Kívánom, hogy legyetek nagyon boldogok, és a református lelkésznek a gondolata, amit még ide a végére írtam, most már nem vagytok egyedül. Sok boldogságot kívánok! Got this feeling.